Munkagépek zajától hangos több nyíregyházi utca. Néhány hete kezdődött útfelújítás a belvárosban. A fejlesztést a város önkormányzata 100%-os vissza nem térítendő Európai Uniós forrásból valósítja meg a területi és operatív program keretében. Június közepén kerültek átadásra a munkaterületek 4 helyszínen. Ez a Rákóczi utca, Víz utcától a körútig tartó része, a Vasvári Pál utca első szakasza, ami a Rákóczi utcától a körútig tart, a Bethlen Gábor utca Bessenyei tértől Búza utcáig tartó szakasza, valamint a Blaha Lujza sétány. Mind a 4 szakaszon útfelújítási munkálatok zajlanak, az azt jelenti, hogy megújul az aszfaltburkolat, a gyalog és kerékpár utak felújításra kerülnek, új járdaszakasz is épül, illetve felújításra kerülnek a meglévő járdák. Minden helyszínen készülnek okorzebrák, ami azt jelenti, hogy egy villogó ledes fényel jelzi majd a arra közlekedő autósoknak a közeledő gyalogosokat. Összesen 7 új okorzebra létesül, illetve 2 új gyalogátkelő hely a Rákóczi és Búza utcák, valamint a Vasvári Pál utca őszkörz kereszteződésében. A Bethlen Gábor utcán és a Sóstói Blaha Lujza sétányon már a végéhez közelítenek a munkák, a többi helyszínt pedig szeptember végére hagyhatják el a munkagépek. A felújítások egyébként már régóta szerepeltek az önkormányzat tervei között. Ezek elég rossz állapotú belvárosi útszakaszok voltak, és a pályázati feltételeknek megfelelve ezek ugye gazdaságösztönzés szolgálnak több cég, illetve olyan helyszínek, például a Rákóczi utcán a piac van a környéken, ami a munkaerő mobilitást is szolgálja, valamint célunk volt, hogy minden közlekedő számára, tehát az autósokon túl a kerékpárosok, gyalogosok számára is biztonságos környezetet teremtsünk, és ezt folytatni szeretnénk a jövőben is. Közben a Nemzeti Infrastruktúra Fejlesztő ZRT-nél is terben van egy nyíregyházi beruházás. A Tokaj úti vasúti átkelőnél egy aluljáró kialakítása, mint egy 1,5 kilométer hosszban. Ehhez felül kell vizsgálni a 36-os és 38-as számú főutak kereszteződésénél lévő 5-sávos útszakaszt, körülbelül 150 méteren. A fennmaradó részen pedig a 2x1 sávos szakasz 2x2 sávosra bővítése szükséges, kerékpárút és gyalogos járda, valamint 2-3 jelzőlámpás csomópont kialakításával. Jelenleg a környezetvédelmi engedély megszerzése van folyamatban, az építési engedély várhatóan idén decemberre lesz meg.